Üdvözöllek, Hajdú Melinda vagyok, és ez a következő videó, innen Gönc határából jelentkezem most, ahol is egy késő neolitikus lelőhelyen végzünk szondázó feltárást. Mit is jelent ez? Ugye említettem az előző videókban, hogy itt a lelőhelyen azonosítottunk egy nagyméretű körárokrendszert, most pedig az egyik ároknak az átvágását kezdtük meg, a külső árokra nyitottunk egy kutató szelvényt, mely nagyjából 10 méter hosszú és 4 méter széles, és ebben megkezdtük a gépi földmunkát követően a kézi bontó munkát, és az eddig eredményeket szeretném most ebben a videóban bemutatni. Vagyok most az árok legmélyebb pontja mellett, jelenlegi legmélyebb pontja mellett. A kézi bontó munka során a jelenségeket első körben mérettől függően vagy félbe, vagy negyedelve négyzetekre osztva szoktuk bontani. Így történt ez most is, hogy kialakítottunk egy metszetfalat, az északi metszetfal itt található mögöttem. Ezt szépen letisztítottuk. Ez azért fontos, mert a jelenség feltöltődésére, aztán majd miután teljesen kibontottuk a metszetfalat, a formájára vonatkozóan tudunk majd információkat szerezni. Ami most látható az az, hogy itt felül van egy szántott sáv, alatta pedig egy ilyen markáns, intenzív, sötét, barnás színű betöltés. Ez tartalmazta a legtöbb leletanyagot, ami ebből az árokból kikerült. Ugyanezt a bontási metódust az árok részlet déli oldalánál is elvégeztük, tehát ott is kialakítottunk egy metszetfalat, hasonló feltöltődést figyeltünk meg ott is, de ezen kívül azonosítottunk pontosabban 2 beásás foltját is, melyeknek a leletanyaga megegyezik az árokból előkerült leletanyaggal egyenlőre, úgy tűnik, mindegyik késő neolitikus, de ezen túl megfigyeltünk egy kőpakolást is az árok részletnek a keleti felében. Ennek a pontos datálásáról majd még a későbbiekben tudok információval szolgálni. Több pontról gyűjtöttünk földmintákat, ez azért fontos, mert majd meg szeretnénk vizsgáltatni, megnézni, hogy milyen magokat, illetve faszenet tartalmaznak ezek a minták, ezek kormeghatározás, illetve az egykori vegetáció, termesztett növények meghatározása szempontjából fontosak. Itt tartunk most, nagyjából egy olyan 90 cm mélységig jutottunk el, de az ároknak az alja még nincs meg. A 2 szélét is csak részben sikerült azonosítani, a keleti oldalon már sikerült elkülönítenünk az altalajtól, de még a nyugati oldalon egyenlőre némi finomításra szorul. Úgyhogy a következő videóban pedig majd a további munkákról számolok be. De emellett a második szelvényben is dolgozunk. Itt a felszínnek a tisztítása közben pedig úgy tűnik, hogy egy sírra bukkantunk, melynek feltárása is a következő feladatok egyike lesz. Szintén bízom benne, hogy a következő videóban már beszámolhatok ennek az eredményeiről is.